Simone de Beauvoir, francia egzisztencialista filozófus 1949-ben megjelent A második nem című műve számos feminista alapfogalmat először definiál, és megalapozója a később létrejött társadalmi nemek elméletének is. Könyvének jelentősége és hatása abból fakad, hogy nem csak összefoglalja a nők történetét, hanem górcső alá veszi a nők véleménye szerint alárendelt helyzetét és elnyomását, foglalkozik a történelmi gazdasági helyzet hatásainak és nők megélt tapasztalatainak elemzésével. Antifeminista kritikusai szerint eszménysége olyan hatást gyakorolt, ami társadalmi katasztrófához vezetett a 21. századra. Wikipédia. A társadalmi nemet, azaz gendert a biológiai nemtől, azaz szextől elsőként Robert Stoller, pszichiáter különböztette meg 1968-as Sex and Gender című könyvében. Munkája elindította a nyugati tudományos világban a nemiség binárisságának több komponensű modellekkel való felváltását. Eközben a 60-as, 70-es években az akadémián és azon túl zajlott a Women's Liberation Movement, a 80-as, 90-es években pedig egyre mainstreamebbé vált nyugaton a leszbikus és meleg jogok kérdése is, ami a tudományos világban a szexualitás és a gender tartós szétválasztásához vezetett. Változó világunk ma erre az anti-gender mozgalommal válaszolt, amely során például Oroszország 2010 óta kampányol az ENSZ emberi jogi tanácsánál, hogy a hagyományos értékek emberjogi védelemben részesüljenek. Magyarország kormánya pedig 2018-ban kitiltotta a Gender Studies-t az egyetemekről, azzal az indokkal, hogy az emberek csak nőnek vagy férfinak születhetnek, és nem tartják elfogadhatónak társadalmilag kreált nemekről beszélni biológiai nemek helyett. Ambiciózus állítás, minden esetre felfogásuk szerint többek közt a kettőről nem lehet együtt beszélni, kizárják egymást. Régen, válasz az volt, a problémám az, hogy a meleg mozgalom nem csupán polgárjogokat akar, felismerését és elfogadását követelik egy alternatív életmódnak, amit szerintem a társadalom nem tud elfogadni, és én sem. Mára 40 évvel későbbre történtek nagy változások jogi és társadalmi szempontból is. Nyugaton nagyrészt a melegházasságok legálisak, vagy várhatóan a közeljövőben azok lesznek, keleten a szovjet blokk jogi homofóbiáját felváltotta egy többnyire visszahúzódó passzív társadalmi homofóbia, amit többnyire egyre kevésbé támogatnak kormányok és törvények. Érdemes azonban megvizsgálni ezt a többnyire kifejezést. A haladása ezeknek a változásoknak a támogatóik számára lassúak, az ellenzőik számára sose lehetnek elég lassúak, azok számára pedig, akiket közvetlenül érint, nem lehetnének elég gyorsak, hisz egyenlő jogok nélkül csak másodrendű állampolgárok lehetnek, kevesebb értékű emberek nem csupán az előítéletes bigottok, akikkel szerencsésebb esetben nem kell interakcióba kerülniük, de a törvény szemében is, amely korlátozhatja jogaikat és életüket, súlyosabban is diszkriminálhat velük szemben. A legnagyobb profillal pedig még ezekben a haladó országban is a meleg férfiak rendelkeznek, az LGBTQ közösség egybetűje. A legkevésbé platformmal rendelkezők a queer, trans és aszexuális vagy non-binary közösségek, akiknek a nemi identitása nem két pötty egyikén helyezkedik el. Az emberi szexualitás és az identitás kifejezése nem egy egyszerű, fekete-fehér dolog. Az állatvilágban is természetesen előforduló jelenség a homo és biszexualitás, de az ember nagyságrendekkel komplikáltabb lény. Van a nemi identitás, mennyire azonosítod magad a férfiassággal, vagy a nőiességgel, vagy ezek közteségével, vagy valamilyen kombinációjával. Van a nem kifejezése femininitásban, vagy maszkulinitásban, ami megjelenik a preferált öltözködésedben, viseletedben, külsődben. Az anatómiai nem sem egy egyszerű bináris, vannak intersex személyek, nem közti személyek, akik biológiailag a két elterjedtebb nem között helyezkednek el. Az XY kromoszómák sem adnak egy egyszerű fekete-fehér megoldást, mivel ezeknek a kromoszómáknak vannak változataik, amik kevésbé gyakoriak, de akkor is létezőek, a kromoszóma pedig nem fogja az organizmus kifejlődését követően visszaváltoztatni őt a születésekor hozzárendelt neméhez, ha később hormonterápiával és vagy műtéttel megváltoztatja azt. Íme pár példa kettőnél több genderre a világ körül. A hizra vagy kinnár nem több ezer éves múltra tekint vissza Indiában. Eunokok, intersex és transznemű személyek, akik se nem férfiak, se nem nők, szerepük a közösségeikben elsősorban spirituális, táncokkal, énekekkel, áldásokkal,
számos indiai eposz hősét adták, illetve az indiai muszlim szinkretizmusban is helyük van. 2014 óta hivatalosan elismertek harmadik nemként Nepálban, Indiában, Pakisztánban és Bangladesben. A köcsek az Oszmán Birodalomban 1837-ig elfogadott, női ruhákban táncoló fiatal, nőiesen szép férfiak voltak, akik harmadik nemként feminin és maszkulin jellemzőiket ötvözték életmódjukban. Észak-Amerika őslakosainak kétlelkű személyei, akikben a női és férfi lélek is lakozik. A kereszténység elterjedésével a homofóbia háttérbe szorította őket, de az utóbbi évtizedekben újdonsült érdeklődés mutatkozik irántuk. Mexikó Oaxaca államában a muxék, de mivel spanyol lehet, hogy úgy kell kérni, hogy Mexikó Oaxaca államában a muhék, egyszer szeretnék spanyol tanulni, egy harmadik nem, akiket születésükkor a férfi nemhez sorolnak, majd feminin külsőt választanak maguknak, és az eredetük Amerika felfedezése előtti időkig nyúlik vissza, crossdresser azték papokhoz és androgyn maja istenekhez. Évente van egy fesztiváljuk is. Indonézia Sulawesi, régebben Celebes nevű szigetén 5 nem van. Férfi, nő, kalalai, akik férfias nők, férfias ruhákban férfias munkákat végeznek, kalabaj, akik nőies férfiak egyedi szerepekkel a közösségükben, például látványos esküvők szervezésével, és a bissu, akik a meta nem, a másik 4 nem ötvöződése, öltözködésük se nem férfi, se nem női, általában sámán vagy pap szerepét töltik be, és összekötik a közösséget a szellemvilággal. A mahuk Hawaiiban a férfi és a női nem között helyezkednek el, gyógyítók, tanítók, gondozók, akik a hulatáncot, énekeket és bölcsességeket adnak tovább a fiataloknak. Egy európai példa pedig Albánia esküdszüzei, akik a 15. század óta vannak jelen a térségben, és ortodoxok, katolikusok és muszlimok is tartoznak közéjük a mai napig. Ők férfi ruhát viselő, férfi szerepeket betöltő, celibátust fogadott nők, akik a Kanun nevű törvénykönyvet követik, és esküdszűzként válhatnak ezen törvények szemében férfiakká, hogy tulajdonuk lehessen, családfiúk lehessenek, dolgozhassanak férfi munkákban, viselhessenek férfi nevet, és elkerülhessék, hogy férjhez kelljen menniük és a tulajdonává váljanak. Ebben a kanun törvényben komolyan a férjük tulajdonának számítanak. Az albán szocialista népköztársaság szinte teljesen eltüntette ennek a szokását a nők jogainak kiterjesztésével, de újabban ismét felerősödött. Egyetlen érzékszervünkkel sem észlelünk kromoszómákat, az első benyomás során a másik ember nemére külseje alapján következtetünk. Az örökbefogadáshoz hasonlóan az orvosi háttértörténetnek pedig csak orvosi kontextusban van valódi jelentősége, az örökbefogadó szülők minden hétköznapi helyzetben a szülők. A reakciósok, jobboldali hópelyhek, moralisták és eszencialisták azért veszik elő a kromoszómákat, mert az még nem egy mesterségesen megváltoztatható része az embernek. De ha később az orvostudomány ezt is megvalósítja, lehet akármennyire agyag a kezünkben az emberi test, a reakciósok, ha lesznek még, keresnek majd valami mást, amire hivatkozhatnak, hogy azt szabja meg az ember nemét és nem megváltoztatható, gyakorlatilag mágia és spiritus. A konzervativizmus az e fajta viták szabályainak állandó változtatásából áll, úgymond moving the goalposts. Mi tehát a tanulság? Mi indokolta azt, hogy évtizedről évtizedre mozgalmakba szerveződtek a szabad világ perifériájára taszított, marginalized rétegek és kisebbségek? Míg vannak társadalmak a világ körül, melyekben a nők egyenlő vagy magasabb rangon helyezkednek el hagyományosan a férfiaknál a társadalmi hierarchiában, és vannak olyanok, ahol egy harmadik vagy akár több nem koncepciója több ezer éves része a hagyományoknak, és elfogadott a társadalomban mindenféle dolog, ami nem heteroszexualitás és nem alapértelmezett férfiuralom, addig a nyugati civilizáció, ami esetünkben a döntően fehér, imperialista múltú, és jelenű, Európán kívül gyarmatosító, mikor a reakciósok és a konzervatívok a moralitást akarják elővenni elnyomott rétegek ellen, akkor keresztény hagyományunk, az elmúlt 2000 évben patriarchális, majd az elmúlt 1000 évben egyre szigorúbban homofób és heteronormatív hagyományt és társadalmi hierarchiát jelentett. Bár a heteronormativitás évszázadonként változott. Na, ez egy kiadós agitáció volt, de mit is jelent ez? A patriarchizmus azt jelenti, hogy az európai társadalmakban és még sok más társadalomban is a vezető pozíciókat családfőként, törzsfőként, városvezetőként és uralkodóként férfiak töltötték be, és ezeknek a férfiaknak a beosztottjaik is férfiak voltak többnyire. Nagyon-nagyon többnyire, minden hatalmi pozícióban.
Lényegében a felnőtt lakosság 50%-a döntött a 100% sorsáról, a másik 50% szinte bármilyen szintű beleszólása nélkül. Ez ógörög és római időkre visszanyúlik, de ehhez még nem társult homofóbia, egyszerűen csak a női nemet tekintette a férfiak vezető társadalom gyengének és autonómiára nem méltónak. Ezt a szép hagyományt folytatta a keresztény feudalizmus, majd az abból szárba szökkenő felvilágosult kapitalizmus, homofóbiával és a heteronormatív bináristól és hierarchiától való bármilyen deviancia kriminalizálásával. És így elérkezünk Urunk 20. századába, mikor is felüti fejét a feminizmus annak következtében, hogy a legtöbb nyugati ország állítólag szabaddá vált, mégis a férfiaknak van választójoga, meg sok egyéb joga, aztán 2 világháborúban is a nők dolgoznak a gyárakban a hátországokban, majd a gyárakban is maradnak, mikor kiderül, hogy ez profitáló a gyártulajdonosok számára, de emellett háztartást is vezetniük kell, családot kell nevelniük, de a jogaik szerint még mindig kevesebbek a férfiaknál. Miután meglettek a jogok, a gyakorlatban ez nem valósult meg reprezentatív mértékben, és a társadalmi nemi normák továbbra is azt nevelték a lányokba és követelték a nőktől, hogy a hagyományos szerepüket töltsék be a munka mellett, ami a patriarchizmusban jutott nekik, ezzel ellen pedig a feminizmusnak a harmadik hullámja zajlik már, ami erőt és lendületet adott a nőkénél kisebb, és sok esetben még kitaszítottabb rétegek, kisebbségek számára sok helyen etnikai szinten is az LGBTQA+ közösségek mellett. De miért kell a küzdelem, miért nem kapnak meg minden jogot, amiért fehér heteroszexuális férfiaknak nem kellett tenniük? A munkásosztály elnyomása egy másik alkalomra marad. Hiszen a mi korunk vezetői biztosan bölcsebbek, felvilágosultabbak a régi korok államférfiainál, és a feladatuk a honfitársaik segítése hatalmuk jóságos használatával. Ezért vannak megválasztva. A történelem során azonban az elnyomottaknak minden cafat emberi méltóságot, méltányosságot az azt bitorlók, a hatalommal bírók fogai közül kellett kitépniük. A piramis tetején lévők nem adnak meg semmit az alatvalóiknak, amikből nem profitálnak. Nemrégben volt Ausztráliában népszavazás a melegházasság legalizálásáról, annak ellenére, hogy nyilvánvaló volt, az ország többsége támogatja és pénzkidobás erre költeni, elég meghozni az új törvényt. Mégis megtették, mert a neoliberális kormánykoalíciónak ez támogatást hozott a választásokon, és addig sem volt szó a profitért működtetett, és így pénz által irányított hírcsatornákon, hírműsorokban az adókedvezményekről, amit a szénlobbinak adott a kormány a szociális háló kárára, amely szociális hálót a világháború utáni szociáldemokrata konszenzus hozott létre a szabad világban a kommunizmus terjedésének megakadályozása érdekében, majd a vörös veszedelem hanyatlásával Reagan, Thatcher és a neoliberális konszenzus nekiállt felszámolni, hogy a gazdagok még gazdagabbá válhassanak a munkások munkájának értékéből. De elkanyarodtunk. Ma Magyarországon a melegek nem házasodhatnak, élettársi kapcsolatuk lehet, de a mesterséges megtermékenyítést a törvény számukra tiltja, és közösen nem lehetnek örökbefogadók, a párnak csak az egyik tagja lehet a gyermek törvényes szülője. A törvény persze házastársak örökbefogadását preferálja, hátrányos helyzetbe juttatva az egynemű párokat, akik nem lehetnek házasok. A transzneműek helyzetéről pedig a magyar kormány álláspontját úgy lehetne összefoglalni, hogyha nem figyelek rá, akkor nem is létezik. Évtizedek óta kutatott téma nyugaton, hogy az egynemű párok által felnevelt gyermekekre milyen hatással van szüleik szexuális orientációja. Az eredmény, hogy semmilyen hatással. Ami tényleg számít, az a családon belüli kapcsolatok és interakciók minősége és a család anyagi helyzete, tehát jól szituáltak-e és szerető otthont biztosítanak a gyermekeik számára. Ezt az Amerikai Gyermekgyógyászati Akadémia egy 2002-es jelentéséből idéztem, van ezen kívül tucatnyi másik hosszabb cikk és könyvek is a témában, illetve ez is referál párat, könnyű kiindulni innen, ha utána akar olvasni az ember. Mégis a jogi és de facto fejlődésért, az emberi jogok minden emberre való kiterjesztésért folyó küzdelem szükséges. Mert a hatalommal rendelkezők is emberek a saját előítéleteikkel, nevelésükkel, szocializációjukkal, nézeteikkel és moráljaikkal. Vannak köztük, akik mint régen, reakciós és diszkriminatív nézeteik miatt tartanák másodrendű polgári státuszban a kisebbségek tagjait, mint bármilyen előítéletes empátia nélküli ember, azzal a lényeges különbséggel, hogy Reagannek hatalma is volt, hogy tegyen a változásért, vagy konzerválja az ő idejére a fennálló rendet. Mások profitorientáltabbak, pragmatikusabbak lehetnek, akik csak akkor tennének önként, külső kényszer nélkül a társadalmi egyenlőség és méltányosság haladásáért, ha abból előnye származik. Nem csak a nagy profillal rendelkező politikusok befolyásolják a helyzetet, hanem bárki, akinek elég befolyás van pénzen vagy más eszközökön keresztül, lehet milliárdos, lobbista, vallási vezető, aki az ábrahámi tanokat terjesztené gyakorlatban a nyugaton vagy azon túl,
Vagy akár úgynevezett grifter, csaló is, akik a globális és azonnali információ áramlás korában meglovagolják, akár osztva a közönségük nézeteit, akár csak eljátszva azt, a reakciós érzelmeket könyveladásaik vagy Patreon bevételeik növelése érdekében. És miért van ilyesmire igény? Az emberek többnyire nem rossz indulatúak számukra ismeretlen emberekkel szemben, akik nem ártanak nekik. Fontosabb számukra, hogy a saját életükkel foglalkozzanak, és ha informálódnak hátrányos helyzetű kisebbségekről, közösségekről, passzívan vagy aktívan támogatják őket. Azok viszont, akiknek igénye van gyűlöletkeltő, kirekesztő, diszkriminatív retorikára vagy törvénykezésre, ők úgy élik meg, hogy ezek a kisebbségek ártanak nekik puszta létezésükkel, vagy létezésük és jogaik elismerésének követelésével. Számukra az első benyomás szexuális vagy etikai másokkal szemben fóbia vagy undor, ami következhet szocializációjukból, neveltetésükből, vallási tanítatásukból, vagy az övéktől eltérő életmódoktól való elszigeteltségükből. Általában ezek kombinációja vezet arra, hogy egy másik csoporttal való felszínes találkozás undort és ellenszenvet vált ki belőlük, és kevésbé nyitottak új információkra, mert úgy érzik, eleget tudnak már, Dunning-Kruger hatás, hisz a saját életmódjuk az, ami jó, akkor a másik, ami ettől eltér, csak rosszabb lehet, bűnös vagy romlott, beteg, degenerált. Én kiemelés. Annál nyitottabb viszont azokra az információkra, amelyek megerősítik hitében, előítéleteiben, validálják nézeteit, megerősítési torzítás, confirmation bias. Ez a fajta megosztás pedig a birodalom hierarchiájának csúcsán lévők számára egy előnyös jelenség, mert az emberek kevésbé érzik magukat erőtlennek, kisemmizetnek, ha van náluk lejjebb a hierarchiában, amíg van kikre nézni és náluk jobbnak tartani magukat, akármennyire csak érzelmi legyen ez a megoldás, és nem materiális vagy racionális. A mások csoportja, akik gyengébbek vagy hatalommal nem bírnak, bűnbaknak is tökéletesek, a hierarchia csúcsán lévők nyíltan vagy burkoltan támogathatják az alatvalóik rétegét, hogy a problémáik okozói a másik csoport, akik különböznek tőlük, nem osztoznak a nézeteikben, szokásaikban, deviánsak és ezért okoznak nekik gondot. Ha a bűnbakok rétege egyenlő lehetne az alatvalók többségével jogi és gyakorlati tekintetben is, akkor az elégedetlenkedőknek nem volna hova lefelé vagy kifelé tekinteni, csak felfelé, a problémáikért csak azokat vehetnék már elő egy egységesebb frontot alkotva, akik valóban hatalommal bírnak, ez pedig kényelmetlen volna a dicsőséges nagyuraink számára. Az előítéletek és tudománytalan az LGBTQA+ közösségek és más kisebbségek a másik csoport tagjaival szembeni ellenséges nézetek validációja, megerősítése érkezhet szép, szofisztikált, művelt, intelligens személyektől, grifterektől, lelkivezetőktől, politikusoktól, de mindez közös eredményre vezet, a meglévő előítéletek megerősítéséhez autoritás személyektől. A vezetőink nem bölcsebbek nálunk, nem többek, nem jóságosabbak, mint bárki más. Mindenkit egyenlő jog és emberhez méltó élet illet, bárhol éljen, bárhogy éljen, bárkit szeressen. A transz jogok emberi jogok, a transz életek emberi életek. A széles informálatlan, a kisebbségek létéről tudatlan tömegek eléréséhez szükséges az aktivizmus, a figyelemfelkeltés arra, hogy másságuk ellenére ők is emberek, mint mi, ők is léteznek és ők is méltóak arra, hogy emberszámba vegyük őket jogilag és gyakorlatilag is, nem később, hanem most, bármit is mondjanak azok, akik másságukért kevesebbnek tartják őket. Köszönöm a figyelmet! Nagy inspirációt nyújtott számomra elsősorban ContraPoints és rajta kívül számos más úgynevezett BreadTube tartalomkészítő, akik a YouTube-on ellensúlyozni igyekeznek a reakciósok ijesztően növekvő befolyását az interneten. Szeretném tehát ajánlani, hogyha érdekel titeket további téma, LGBTQA és különösen trans témában érdeklődtök, akkor ContraPoints, PhilosophyTube, H-Bomber Guy, igazi kiválóságok és számos más nagyszerű ember, akik érdekes és mély tartalmakat gyártanak tapasztalataikról, igyekeznek átadni tudásukat nekünk. Gun rights, okay.